Friszi, tulajdonképpen ez az évadnyitó futam. ORB szempontjából kemények a pályák. Ugye halljuk, hogy nagyon felhordásos bizonyos szakaszok, de az agyarulat szeretet mind a ketten nagyon szeretjük. Így van. Szerintem nekünk oda jó beállításunk meg a hazára. Kicsit izgalmas a kezdődött az első barátsága a versenyen, hiszen etapon egyből kaptunk egy defektet az első etapon kifelé szervizparkból. Tudni kell, hogy ez 2,5 kilométer, tehát nagyon, és azt hiszem valami 7 perc, úgyhogy elkezdtük melegíteni a gumit. Igazából nem vettem észre a gumimelegítésnél, csak utána elkezdtük leellenőrizni a nyomást. Nyomást, egy 1,35 volt benne. Mondtam az Elginek, hogy kicserélni már nem tudjuk. Úgyhogy elkezdtünk kézipumpával, amennyit lehetett bele. Szerintem én 1,8-ra el tudtunk rajtolni. Nyilván azt gondoltam, hogy talán megusszuk, mert hogy csak a műszer, vagy ez, akkor bízom mindenbe, de egyébként tudod, hogy ez nem. Teljesen felesleges. Ez nagyon nagy szívás lesz. És hát és így is lett, a második lassító előtt már vezethetetlen volt nagyjából a kocsi. Inkább többet mentünk egyenesbe is keresztbe, mint lehetett volna, vagy kellett volna. Úgyhogy ez egy picit elvont a motivációt első körre. Nyilván öt kerékkel mentünk ki, tehát pótkerék nélkül kellett volna még két gyorsat végigcsinálni. De ettől függően a Cereden nagyon jó időt jöttünk, mint ahogy most a második körbe is. Az látszik, hogy nagyon jó irányba haladunk az autó beállításaival, jól tudtuk átállítani az autót a Pirellikre, amit én hozzáteszek egyébként, hogy nekem is megtanulni kell, azért más stílust, igen, más vezetési stílust igényel. A mediterrán. Igen, azt hittem kicsit közelebb fog állni, de nem, nincs semmi baj. A poros részeken még nem vagyok vele olyan bátor, a hangokról nyilván tudtam mindent. Kifejezetten szerettem menni Suhán, ilyen környezetbe. Most meg még nem támasztom, most amivel azt tudom mondani, hogy hú de jó, és ez látszik az időkön is. A középső gyorsan kapunk, a többin ott megállókat vagy adunk a többieknek. Kár a reggelér. De hát ez van most. Én azt gondolom, hogy eddig is tudtuk, hogy kemény a magyar bajnokság, ez eddig után sem változott. A kedvünk jó, az autó egyébként tökéletes, úgyhogy minden oké. Mint Uganda az ENSZ-ben. Így van.